is. Szép estét kívánok nektek, örülök, hogy itt vagytok, megvárjuk majd még a többieket is, de már most belekezdünk, legyünk pontosak, aztán úgyis fel fogom tölteni a YouTube fiókomra ezt a felvételt, valamint az oldalaimra is, és akkor mindenki vissza tudja nézni, aki esetleg még dolgozik, vagy nem ért ide. De hát itt vagytok egy páran. Én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi hozott ma ide titeket, hiszen valószínűleg olvasgattátok a posztjaimat a tudatosságról, vagy lehet láttatok videókat, amik az elmúlt hetekben zajlottak. Kíváncsi vagyok, hogy mi hívott titeket ide, mi volt, ami úgy vagy betalált, vagy felébresztett, vagy valamiért ide vonzott erre a webinára téged. Osszátok meg velem, légy szíves, vissza fogom úgy is olvasni, és hát szeretném, hogyha majd interaktívak lennétek. A chatmező nyitva van, és hogyha lesz tér itt a webináron, akkor szerintem egy-ketten meg is fogtok tudni szólalni. Szóval én, ha megengeditek, akkor bele is kezdenék, és valaki ismer, valaki nem, engem Varga Viviennek hívnak, Theta Healing konzulensként dolgozom, működöm, és hát egy elég nagy közösséget kezdtem már el egy jó ideje vezetni, ami először női közösségnek indult, de már most nagyon sok férfi is csatlakozott hozzánk, hál' Istennek, és ennek azért örülök, mert én a nőknél is nagyon tisztelem, amikor elindulnak a tudatosság irányába, de a férfiaknál ez szerintem egy még nagyobb szó, szóval szeretettel üdvözlöm a férfiakat is ebben a közösségben. És ez a ma este egy különleges alkalom számomra, nagyon-nagyon vártam, hogy ma este 8 óra legyen, mert ma mindannyian el fogtok merülni a tudatosságnak a csodáiba, a hatásaiba, minden, ami maga a tudatosság, és azért is hoztam létre ezt a webinárt, hogy bevezesselek titeket abba az emlékezésbe, ami egyébként ott van bennetek, csak annyira éljük ezt a szürke hétköznapokat, hogy sokszor elfelejtkezünk róla, hogy igenis, ti is tudjátok, és létezik bennetek az az erő, hogy létre tudjátok hozni azt a valódi mély átalakulást a mindennapjaitokban, amire most jelenleg lehet, hogy vágysz, csak még nem tudod, hogy hogyan. Mert abban is biztos vagyok, hogy mindenki, aki akár itt van, és itt van velem élőben, de mindenki, aki majd felvételről néz vissza minket, biztos vagyok benne, hogy kihívásokkal érkeztetek ide ma. És én ezt is szívesen olvasom, hogyha megírjátok, hogy milyen kihívásokkal érkeztetek ma ide, mi az, ami mostanában körülöttetek van az életetekbe. Lehet, hogy úgy jöttél ide, hogy 5 perccel ezelőtt még azon kattogtál, hogy mennyire rossz neked a munkahelyeden dolgozni, hogy összecsesztél a főnököddel, a munkahelyeden voltak problémák, vagy éppen nem jutsz elég pénzhez, és ott vannak a számla problémák, nem tudod kifizetni. Lehet, hogy párkapcsolatban van elakadásod. Lehet azért van elakadásod, mert van, vagy lehet azért van elakadásod, mert éppen nincs párkapcsolatod. De lehet azért jöttél ide, mert önmagaddal kapcsolatban vagy elakadva. Egyszerűen azt érzed, hogy ott van benned valami, és nem tudod kiengedni, nem engeded, hogy a felszínre jöjjön, pedig annyira szeretnéd már, de folyamatosan a falakba ütközöl. Szóval, hogyha esetleg megosztjátok, én ezt is megköszönöm, hogy milyen kihívásokkal érkeztetek ide, mi volt, amin kattogtatok még így 5 perccel ezelőtt, de abban is biztos vagyok, hogy van egy dolog, ami mindenkibe közös. Közös bennetek, és közös bennem is. És ez nem más, mint a vágy, hogy többet hozzunk ki az életünkből, hogy megtaláljuk önmagunkat, az utunkat, ami igazán nekünk való, ahol igazán otthonra lel a lelkünk. És most itt ezen a webináron lehetőségetek lesz kérdezni, inspirálódni egymás történetéből, betekintést adok nektek, hogy hogyan építhetitek fel a saját álmaitokat itt a jelen pillanatban, és hogy hogyan válhatsz azzá, aki valójában te igazán vagy, mert hogy ezt a mondatot nagyon-nagyon sokszor használom a webinárokon, a posztjaimba is, de hogy lehetünk mi azok, akik valójában vagyunk, hát erről fogok nektek ma mesélni, és egy kicsit megosztanék veletek saját történetet is, mert hát vagytok itt, akik ismertek, de tudom, hogy sokan nem ismertek, de ha visszanézitek a videóimat, akkor rengeteget mesélek az én nehézségeimről. Mert hogy nagyon-nagyon nem volt egyszerű a gyerekkorom, és nekem gyerekkorom óta mindig meg kellett küzdjek azért, hogy az életbe elérhessek valamit. Ez azzal kezdődött, hogy az én szüleim elváltak, jelen volt az alkohol a családunkban, volt jelen sajnos bántalmazás, és egyszerűen
Én olyan mintákkal indultam el az életbe, hogy már 14 évesen, amikor a szüleim elváltak, akkor már azonnal egy bántalmazó kapcsolatba kerültem bele. És annyiszor kérdeztem akkor magamtól azt, hogy mit ártottam én az életembe, hogy engem bántalmaznak már 14 évesen, az az ember, az az első férfi, akiben én szerelmes lettem. Ott volt a pénzzel kapcsolatos hiedelmek, negatív hiedelmek, az, hogy én egyáltalán miről álmodozhatok, lehetnek-e céljaim, merhetek-e nagyokat álmodni az életembe, szóval rengeteg olyan negatív hiedelmem volt, ami miatt sokszor éreztem magamat elveszettnek, bizonytalannak az életemben, rengeteg olyan tudatalatti blokkom irányított, hogy sokszor eltérítettek attól, aki valójában én vagyok. Ezek a hiedelmek befolyásolták a döntéseimet, az önértékelésemet, és azt is, ahogyan a világhoz és más emberekhez viszonyultam. És ami a legdurvább, hogy sokáig nem is tudtam, hogy ezek léteznek. És hogy hány ember nem tudja azt, hogy vannak régi olyan hiedelmei, amit látott a családba, ahol felnőtt, megtanult a társadalomtól, felvett magára szokásokat, és hogy ezek a hiedelmek irányítják az egész életét. Szóval nem tudtam én sem, hogy ezek léteznek, csak azt éreztem, hogy egyszerűen nem haladok előre. És sokszor visszatérek ugyanazokhoz a nehézségekhez, amiken keresztül mentem. Másak voltak a helyszínek, másak voltak az emberek, a szereplők, de valahogy mindig ugyanaz volt. Mindig ugyanaz jött elő az életemben. És nagyon sokszor lepofozott az élet engem is már, szerintem titeket is, akik itt vagytok. Rengetegszer lepofozott, de volt egy nagyon nagy mélypontom, amikor elkezdtem az önfejlesztéssel foglalkozni. Elkezdtem mélyebben foglalkozni a tudatossággal, és egyre jobban ráébredtem arra, hogy minden belőlem indul ki. És minden, ami körülöttem történik, a saját belső világomnak a tükre. És hogyha most te szétnézel az életedbe, és ránézel a körülötted lévő történésekre, mit tükrözöl ki magadból? És engem nagyon pofán vert ez a mondat először. Hát én ezt nem akartam, ezt sem akartam, azt sem akartam. Na de ami a tudatosságomban van, azt vetítem ki az életembe. Ami bennem van, azt a tükröt tartja vissza a világ. És ahogy egyre inkább elkezdtem megváltoztatni a tudatomat, elkezdtem tudatosan teremteni az életemet, sorra valósultak meg azok az álmok, amiket korábban elképzelhetetlennek hittem. Elkezdtek az életembe jönni a csodák, és rájöttem, hogy a saját erőm az, aminek a segítségével mindig változtathatok. Nincs olyan pillanat, nincs olyan elakadás, nincs olyan pofánverés, hogy ne tudjam elővenni ezt a saját belső erőmet, és ne tudjak változtatni. Ez mindig is itt rejlett bennem, és benned is ott van. Ezek a tapasztalatok vezettek oda, hogy ma itt vagyok veletek, hogy másoknak is segítsek ebben a folyamatban, mert én annyira hiszem azt, hogy mindannyian képesek vagyunk megváltoztatni a tudatunkat. És ezzel együtt, hogyha a tudatunkat meg tudjuk változtatni az egész valóságunkat és az egész életünket. És lehet, hogy az én utam talán nehéz volt, és lehet, hogy a te utad is nehéz, lehet, hogy még most is nehéz neked, de minden lépés értékes tanítás volt számomra. És minden egyes ilyen lépés, minden egyes pofánverés ma is formál és erősít engem. És éppen ezért szeretnélek titeket is, másokat is inspirálni, hogy vegyük már kezünkbe az életünket, és lépjünk rá a saját teremtő utunkra, ami a miénk valójában. Ezért hozom létre a tudatosság megváltoztató kurzust is, biztos láttatok róla információt. Jövő hét szombaton lesz, reggel 10 órától várok mindenkit szeretettel, mert a tudatosság az egy fontos dolog az én életemben. Rengeteg személyes tapasztalatom van, hogy mekkora ereje van annak, hogyha elkezdjük tudatosan irányítani az életünket. Ahogy a saját utam során megtanultam, a, a belső világunk határozza meg a külső világunkat. És ha ezt megértjük, ha egy picit is elgondolkodunk, belemerülünk ebbe a kijelentésbe, hogy a gondolataink és az érzelmeink milyen befolyásolják az életünket, akkor képesek vagyunk ezt megváltoztatni. Mindent, ami eddig akadályozott minket. Szóval
a tudatosság számomra, amióta én ebbe vagyok, ez nem csak egy eszköz, hanem számomra már egy életformává vált, ami segít elérni mindig a valódi céljaimat. Legyen szó akár anyagi helyzetről, legyen szó párkapcsolati kihívásról, egészségről vagy önmegvalósításról. Ha a tudatosságodon változtatsz, és tudatosan, éberen éled az életedet, akkor bármit képes vagy magad körül megváltoztatni. Szóval én ezért is szeretnélek titeket akár már itt is a kurzusra invitálni, hogy meg tudjátok érteni azt, hogy ki lehet lépni ezekből a régi korlátozó mintáitokból. Igen, lehet, hogy sokszor nehéznek tűnik, lehet, hogy sokszor így rád zúdul minden, és azt mondod, hogy édes Istenem, mennyi baj van velem, sokszor voltam én is így, de megéri. Megéri, csak el kell kezdeni, mert ha elkezded, akkor tudsz egy olyan életet élni, ami összhangban van azzal, aki te valójában szeretnél lenni. Szívből hiszek abban, hogy mindenkiben ott rejlik az az erő, csak néha szükség van egy kis útmutatásra, támogatásra, hogy ezt felfedezhessétek. Szóval ez a kurzus, ez egy híd lesz, amin keresztül segítek nektek elindulni, átmenni a saját átalakulásotok útján. Pillanat, gyorsan elolvasom. Volt más is, akit pofán vert az élet. Örülök, hogy nem vagyok egyedül, nem a károtoknak örülök, csak örülök, hogy nem vagyok egyedül. Én azt gondolom, hogy van egy podcastunk a barátnőimmel, ők is itt vannak, a Boroslányok podcast, és pont sokszor érintjük ezt a témát, hogy lehet, hogy pofánverésnek érezzük ezt, de mi van, ha ez csak egy ilyen stop tábla, egy jelző, hogy ahó, jó lenne már, ha észrevennéd, univerzum küldi a jeleket, küldtem már neked annyit, küldtem már neked fáradtságot, küldtem már neked boldogtalanságot, küldtem már neked betegséget, hát ha nem veszed észre, valahogy tudatnia kell, hogy te nem járod az utadat, és én abszolút ezeket a pofánveréseket mindig ennek tudom már be utólag, meg nyilván, ha már most jönne, de már most elég tudatosan élek ahhoz, hogy ne kerüljek ennyire mélyre, de ezt azért kapjuk az élettől, mert magunktól nem vesszük észre. A kurzusnak az ára az 7990 forint, szombaton reggel 10-től 13 óráig, de lehet 14 óráig fog tartani, és van egy esemény, majd megosztom veletek, jó, az oldalaimon nézzétek már majd, hogy este ki fogom tenni, és akkor ott minden leírás, minden ott van. De ennyi lesz az ára is. Rengeteg eszköz, rengeteg meditáció, munkafüzet, oklevél, felvételt megkapjátok, nyereményjáték, minden is lesz. Jó, szuper, meg úgy látom, hogy még mindig gyülekezünk, de én folytatom tovább. Egy kicsit arról is beszélnénk nektek most, hogy mi a tudatosságnak az alapja, milyen hatással van itt az életünkre. És én most arról beszélek, ami számomra a tudatosság alapja. Nekem nagyon fontos az, hogy ha tudatosan élek, figyeljek. Nem görcsösen, nem ilyen, izzadságszagú energiából, hanem figyelem az életemet. Minden este, mikor lefekszek, visszanézek a napomra, és megnézem, hogy milyen volt a napom, mik történtek velem, hogyan reagáltam. Erre egyébként van meditációm is, nézzétek, vagy fent van a YouTube csatornámon, nemrég raktam fel, és visszanézek magamra. Főleg, hogyha elakadásom volt, vagy konfliktusom volt, vagy bármi olyan, ami nem tartozik hozzám, de mégis valamiért megteremtettem az életembe, visszanézek rá, hogyan teremtettem én azt meg, milyen gondolataim voltak, mit vetítettem ki a világba, és a legfontosabb, hogy igen, megengedésbe vagyok, legyél itt, megteremtettelek, elfogadom, felelősséget vállalok. De az az ember, aki én az álmaimba és a céljaimba vagyok, ő mit választana most ebben a helyzetben? Nem ezt az energiát, hanem teljesen mást. És ilyenkor mindig megnézem, úgy figyelek erre a témára, erre a dologra a napomba, hogy oké, mivel szolgálta ez most az életemet, a fejlődésemet, és hogy hogyan tudok én ebből nyertesen kijönni. Mit tehetek én azért, hogy soha többet ne teremtsem ezt meg az életembe? Mert ahogy visszanézünk, figyeljük magunkat, a működésünket, tök sokszor rájövünk arra, hogy valóban minták alapján működünk, valóban megtanult szokásokból működünk, és sokszor át se gondoljuk, hogy mit cselekszünk. Számomra nagyon fontos a tudatosságban az is, hogy önreflexió. Az, hogy tudjam, hogy én mit szeretek.
ki vagyok én, mivel vagyok önazonos, mi az én igényem, hogy ne menjek már bele olyan helyzetekbe, ami már nem is én vagyok, csak azért, mert meg akarok felelni. Nem. De ahhoz, hogy legyen egy embernek önreflexiója, hát egyrészt kellett volna egy jó gyerekkor, egy boldog szeretetteljes gyerekkor, kiegyensúlyozott gyerekkor, de ha ez nem volt meg, akkor te ezt magadnak is ki tudod alakítani. Csak figyelned kell, és időt szánni magadra, hogy kapcsolódj a belső magoddal, aki te vagy valójában. Mert ha ilyen eszeveszettől rohanod végig az életedet, ahogy mostanában, akinek nem inge ne vegye magára, hogyan tudod felfedezni azt, hogy mi a te igényed, mik a saját érzéseid, mik azok a cselekvéseid, reakcióid, amelyek valójában a tieid. És a harmadik, ami nekem szintén a tudatosság alapja, az maga a jelenlét, a jelenbe lenni. Nagyon sokat mesélek erről. Nekem sem megy mindig, tehát nem osztom az észt, azért mondom, de rengetegszer figyelek a napjaimba arra, a reggelem első pillanatától kezdve, hogy meg tudjak maradni a jelen pillanatba. És amikor észreveszem, hogy így kattogok ilyen hülyeségeken, meg így benne maradok az elmémbe, akkor valahogy mindig sikerül már tudatosan visszatérjek, hogy Vivi, és most ezen biztos fogtok egy párat nevetni, mert szoktam ezt a mondatomat használni, szállj ki az elmédből, és maradj a jelenbe, mert itt a jelen pillanatban minden rendben van. Nincs befizetendő számla, nincs sikertelenség, nincs veszekedés, semmi nincs. Élek, lélegzem, boldog vagyok, egészséges vagyok, működnek a kezeim, a lábaim, körbenézek a természetembe, hogy mi vesz körbe engem, és rájövök arra, hogy mi a francot kattogok, mikor itt a jelenemben minden rendben van. Mennyi minden hülyeséget tudnánk az életünkben megspórolni, hogy ne teremtsük, ha megtanulnánk, ha nem is mindig, de megpróbálnánk, megtanulnánk a napjaink legnagyobb részét a jelenbe tölteni, mert mindig a jelenünkbe teremtjük a jövőnket. És hogyha te a jelenedbe a múltadon rágódsz, akkor a múltadat hozod át a jelenedbe, az lesz a jövőd. Ha a jövőd félelmein rágódsz, ami még meg se történt, akkor szintén megteremted az életedbe. És akkor azt mondjuk, hogy hát megmondtam, meg gondoltam. Hát igen, meg is mondtad, meg gondoltad is. De mi lenne, hogyha teljesen másra használnád a jelen pillanatod arra, hogy megteremtsd azt az életet, amire te valójában vágysz. Szóval amikor tudatosak vagyunk, képesek vagyunk észrevenni a gondolatainkat, az érzéseinket, a viselkedésünket, anélkül, hogy automatikusan elkezdenénk reagálni rájuk. Ha elég tudatos vagy, akkor tudatos döntéseket fogsz hozni az életedbe, ahelyett, hogy a múlt tapasztalatait kezdenéd felhasználni, vagy a félelmeit, vagy a társadalmi elvárások kezdenének el irányítani téged. Szóval ezért fontos a tudatosságot választani. És hogy hogyan befolyásolja mindez az életünket, és megint csak saját tapasztalatról szeretnénk nektek mesélni. Amióta tudatosan élek, megértettem, hogy ténylegesen, és tudom, hogy ma már ezt egyszer elmondtam, de nem győzöm kihangsúlyozni, hogy a gondolataim és az érzéseim ilyen szoros kapcsolatban állnak a valóságommal. És hogyha tudatosan figyelek a gondolataimra, képes vagyok észrevenni akár a negatív hiedelmeket, amik akadályozzák a fejlődésemet, akkor végre van lehetőségem, van terem arra, hogy meg tudjam változtatni azokat pozitív, támogató meggyőződésekre. Mondok egy példát, amikor így észreveszem, próbálok a mai napomból, mert a mai napomból is volt valami. Ja, felcseszett a férjem, hát na, most ez, aki nőként van itt, azért ez ismerős, és felcseszett a férjem, és rájöttem, hogy ezzel kapcsolatban van egy negatív meggyőződésem, egy hiedelmem, de már elég tudatos vagyok, és már most hál' Istennek nem rohanok neki egyből koslétemre, hanem így azt mondtam, megálltam egy pillanatba, ott maradtam a jelenbe, és megkérdeztem magamtól, hogy mivel teremtettem én ezt meg? És ne gondoljatok amúgy most ilyen nagy dolgokra, tök általános dolog volt, mivel teremtettem én ezt meg? Fú, basszus, tényleg, hát én ezen még van, hogy néha rá gondoltam, vagy adtam neki egy picikét energiát. És rögtön észrevettem, és elkezdtem letölteni, ugye Theta Healinggel foglalkozom, tehát a letöltéseket szoktam a mindennapjaimban, akár ilyen élethelyzetekbe is használni, tudom milyen érzés, és átváltottam arra, amit én szeretnék, aminek energiát szeretnék adni, amiben fejlődik a lelkem, megnyugszom, stb. És így megnyugodtam,
így befejeződött a történet, és mindenki ment tovább, és élte a napját boldogan. Szóval, hogy apró helyzet, de hogy így tudsz az életed legnagyobb kihívásain is rengeteget változtatni. Sokkal tudatosabban hozok döntéseket. Olyan döntéseket hozok végre, ami nem volt egyszerű, amik végre összhangba állnak a vágyaimmal és a céljaimmal, azzal, aki én valójában vagyok. Egyre kevesebbet döntök már véletlenszerűen, reagálok spontán, mert akárhányszor, és most is rá tudtok magatokra nézni, akárhányszor csak így ilyen véletlenszerűen elsötétült aggyal hozunk egy döntést, vagy spontán neki a falnak, engem mindig elvezetett valami nem kívánt eseményhez az életembe. Szóval hát sose teremtett többet boldogságból az életembe. Szóval ezzel is megkönnyítettem a saját kis életemet. Rengeteget változtak a kapcsolataim. Végre el tudok mélyülni jobban a kapcsolataimban. Tudok tudatosan, megértően, figyelmesen kommunikálni a másikkal, ott lenni vele a jelen pillanatban. Biztos veletek is volt ilyen velem számtalanszor, hogy beszélgettem egy barátnőmmel, vagy éppen a férjemmel, vagy éppen valakivel kapcsolódtam, és teljesen máshol jártak a gondolataim. Tehát tényleg ilyen robotüzemmódba én reagáltam, ahogy megtanultam, meg a régi hiedelmek alapján, meg válaszoltam, persze jól vagyok, és te hogy vagy, stb., de hogy az agyam az teljesen máshol járt. Nem ott, ahol kellett volna. Tudjátok, mennyivel másabb minőségű az az energia, amikor úgy kapcsolódsz egy emberrel, a szeretteiddel, hogy ott vagy a jelenben, a teljes figyelmeddel és szereteteddel. Sokkal könnyebb megérteni a másikat, érted a másik érzését, az igényeit, és ezek a lépések sokkal harmonikusabb és szeretetteljesebb kapcsolatokat eredményeznek. Mert én bátran kimerem jelenteni, hogy az emberek nagy része, akik így nagyon közel vannak hozzám, abszolút azon az energián vannak, amin én. De ehhez tudatossá kellett válni. Rengeteget változott az életminőségem. Amikor tudatosan élünk, és értékeljük a jelen pillanatot, akkor képesek vagyunk megélni az élet apró örömeit. Mert annyira a hiányra fókuszálunk legtöbbször, hogy miből nincs, holott, hogyha egy kicsit megállnánk és szétnéznénk, rájönnénk arra, hogy amúgy gazdag emberek vagyunk, mert annyi mindenünk van. Annyi mindenünk van, ami nélkül az élet nem lenne, ami nélkül kényelmetlenül élnénk boldogtalanul, és ezeket a jelen pillanatban észre tudjuk venni. És ha ezt megtanulod, és tudatosan figyelsz erre, sokkal kevesebb stressz lesz az életedbe, ezáltal kevesebb betegség lesz az életedbe, kevesebb hülyeséget fogsz teremteni az életedbe, és elősegíti végre azt, hogy boldogan, belső békével élj ebben a világban. És talán a tudatosság, amiben nekem a legtöbbet segítette, az a céljaimnak az elérése volt. Mert mindig segít már meglátni azt, hogy mi valójában az én célom. Tudjátok, hány olyan célom volt, ami nem is az enyém volt? És én meg mentem görcsösen, izzadtan, stresszesen, hogy elérjem. Elértem, de mikor elértem, sose azt kaptam, amit szerettem volna. És sokszor rájöttem, egyrészt, hogy maga az energiám, amiből cselekedtem, hogy az, ami újság volt, de rájöttem arra is, hogy ez nem is az enyém volt. Csak láttam és tetszett, éber voltam rá, tök jó, kipróbáltam, de haladjunk tovább. De bele tudtam görcsölni ebbe az egészbe, le tudtam menni, ha valami nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna. De rájöttem arra, hogy ami igazán az én célom és az én küldetésem, ott minden könnyedén megy. Ott minden örömmel megy, jönnek a lehetőségek, jönnek az ötletek, jön minden, és csak így suhansz az egész folyamaton végig. Ez segít abban, hogy tudatos vagy. Mert ha tudatosan dolgozol a céljaidon, akkor sokkal fókuszáltabb vagy, oda teszed az energiádat, oda összpontosítasz mindent a lépéseidre, sokkal elkötelezettebb vagy, motiváltabb vagy, inspiráltabb vagy, hogy te elérd ezt az álmodat. És innen, mélyről, legbelülről ott egy akkora hatalmas hit, hogy ezt nem is lehet elmondani szavakba, ezt érezni kell. Szóval a tudatosság egy erőteljes eszköz, ami lehetővé teszi számodra is az, hogy teljesebb, boldogabb legyen az életed, és hogy végre minden egyes pillanatban azt valósítsd meg, amire te vágysz.
azáltal, hogy figyelsz a kis belső világodra, folyamatosan tudsz fejlődni. És ami szerintem egy még nemes cél ezzel a választásoddal, hogy azzal a példával, amivel te ezt csinálod, ahogy teremted az életedet, hozzájárulhatsz másoknak is a világához. Hozzájárulhatsz ahhoz, hogy változzon az életük. És szerintem ennél csodálatosabb cél, hogy a saját boldogságoddal mutatsz példát és inspirációt másoknak, hogy ez nekik is lehetséges. Szerintem ez nekem egy csodálatos dolog. Nyilván a lépéseket nekik kell megtenni. Azt nem teheted meg, de te ott vagy példaként, és te ezt boldogan csinálod. Te ezt könnyedén adod, és könnyedén mutatod. Szóval számomra ez a tudatosság, de kíváncsi vagyok, hogy számotokra mit jelent a tudatosság. Gondolkodtatok-e már azon, hogy számotokra mit jelent ez? Mennyire éled tudatosan az életedet? Bármi, ami most így feljött bennetek ebben a pár percben, gondolatban. Köszönöm, Gabi. Köszönöm. Annyira kedves vagy. Igen, azt tudni kell rólam, hogy én nem szeretem túlbonyolítani a dolgokat, nem is értem a bonyolult dolgokat, hanem minden, ami így átjön számomra ilyen nagyon érthetően, én azt szeretem nektek is átadni. Szóval köszönöm, és kövess továbbra is, igyekszem nagyon-nagyon sok hasonló, inspiráló posztot még megosztani veletek. Mire a folyamatos önfejlesztés, érzelmi intelligencia, így van, szuper. És megy mindig az önfejlesztés folyamatosan? Nyilván vannak elakadások, tehát kinél nincs, nálam is van, ajaj. De nem mindegy, hogyan nézünk már rá helyzetekre, hogyan nézünk emberekre, meddig vagyunk benne, hogyan oldjuk meg. Na, várom még, hogy egy picit írjatok, és még egy kis személyes történetet megosztanék veletek, mert, mert rengeteg hiedelemmel rendelkeztem, és annyira befolyásolták az életemet, a gondolkodásomat, az érzéseimet, a reakcióimat, mindent. És talán az egyik legmélyebb terület az a párkapcsolat volt, és a pénz. Én elhittem, hogy nekem nem lehet elég pénzem. Egy ilyen 100 000 forintos kis dobozkám volt, az volt a plafon, amit én elhittem, hogy nekem ennyi jár, hogy nekem nélkülöznöm kell folyamatosan, ha többet is kerestem, és itt mondok mindjárt valamit, hogy nem keressük a pénzt, hanem teremtjük a pénzt, szóval ezt változtassátok meg, mert teljesen más az energiája, de ha volt is egy picit több bevételem, valahogy mindig kellett valamire. El kellett erre költeni, arra költeni, és így egyszerűen így kifolyt a kezemből. Szóval rengeteg negatív hiedelmem volt a pénzzel. A karrieremmel kapcsolatban pedig mindig azt gondoltam, egy érettségim van, tehát semmi extra végzettségem nincs, és én azt gondoltam, hogy mivel nincs magas végzettségem, és egy kisvárosban élek Nyíregyházán, itt nincsenek lehetőségek, nincs lehetőség magas fizetésre, ezért nem érhetek el sikereket. Aztán elkezdtem tudatossá válni ebben a témában, igaz, hogy akkor még gyerekcipőben, de minden nap írtam a céljaimat, vizualizáltam, fókuszt váltottam, igyekeztem tudatos maradni, megmaradni azokban az érzésekben, amit az álmaim iránt tápláltam, türelmes maradtam, és hittem, mert ez volt az utolsó kapaszkodóm, hogy nekem is sikerülhet valami csodát, valami egyedit létrehozni az életembe. És láss csodát, igaz, hogy már nem abba a karrierembe vagyok, de sokan onnan ismertek, hálózatépítőként dolgoztam, az emberek azt mondják, hogy ez egy hülyeség, meg nem működik, meg lúzereknek, a nem tudom milyen, hallgattam sok mindent róla, és otthon még a 2 hónapos pici gyermekem mellől kezdtem el a karrieremet, láttam a víziómat az üzletben, láttam, hogy mit akarok belőle elérni, rengetegszer leestem arra a padlóra is, rengetegszer felálltam, de otthonról a rózsaszín babaszobából felépítettem egy 8000 fős hálózatot. Nemzetközi igazgatói szinten voltam. És megvettem az álomautómat, 1000 éve kinéztem, még Dániában élt anyukám az akkori párjával, ott láttam egy gyönyörű szép fehér mercit, és én mindig mondtam, hogy nekem majd az lesz. Igaz, jó pár év eltelt, de meg tudtam venni magamnak.
olyan helyekre járunk nyaralni, amit régen én a tévéből néztem. És ha nekem valaki ezt elmondja 15-20 évvel ezelőtt, hogy Vivi, te ezt az életet fogod élni, hát én azt mondtam, hogy volna, hogy csipjetek meg, mert nem hiszem el. Ennyit számít, amikor tudatosan tudod, hogy mit akarsz az életettől, átváltod az energiádat, csak a fókuszodat arra teszed, hogy, hogy te itt ebben benne maradsz, és érzed, előre érzed, hogy te ki vagy ott, mit csinálsz, hogyan csinálsz, kivé válsz te ott abban az álomban. És így éled a mindennapjaidat tovább, akkor is, hogyha azok a szürke hétköznapok még nem mutatják neked. Nekem is ez kellett, és sokszor nehéz volt, aláírom. De nem megéri? Nem, nekem, én azt mondom, hogy ha az ember azt választja, hogy neki egyszerűbb bocsánat, a kakiba megülni, én elfogadom, de mi van akkor, hogyha ezzel a választással, hogy elindulsz a saját álmaid felé, valóban azt az életet fogod élni, amit szeretnél? Rengeteg krízis helyzetem volt, rengeteg, nagyon sok nehéz helyzeten tovább mentem, amikor teljesen elveszítettem önmagamat. Most láttam, talán Mia írta, hogy ő van most nagyon padlón. Rengetegszer éreztem azt, hogy megálltam, mert már annyira szarú voltam, és nem tudtam, hogy ki vagyok. A legutóbbinál komolyan annyit kellett magamon dolgozni, meg szedegetni lefele magamról, amik rám jöttek, hogy végre megtaláljam azt, aki én vagyok, mert nem szántam magamra időt, nem kapcsolódtam magammal. Csak mentem mindig előre, hajszoltam ahol megtaláltam az identitásomat. Mindig kívülről kerestem azt, hogy én ki lehetek valójában. És rájöttem, hogy nem az számít, hogy mit mutat a külvilág vissza, ki ismer el, ki nem, kinek felelek meg, ki nem. Csak az számít, amit én itt legbelül érzek. De ehhez időt kell szálljunk a lelkünkre. Mert ha nem, akkor elveszítjük önmagunkat. És, és nagyon sokszor leszünk zsákutcába. Nagyon sokáig fog tartani az, hogy önmagunkra találjunk, ami nem baj, csak legalább induljunk el ebbe az irányba. És utólag magamra nézve, ebben az időszakban mindig a múltban éltem, vagy a jövőmön rágódtam. Kreáltam magamnak a katasztrófa történeteket, és folyamatosan az életem a múltamnak a terméke volt. Rengetegszer pazaroltam energiát helyzetekre, emberekre, gondolatokra, amik abszolút nem teremtettek többet az életembe, vagyis teremtettek, de katasztrófákból inkább, tehát nem a boldogságból, meg abból, amit szerettem volna. Aztán rájöttem, hogy tényleg bármikor újra lehet kezdeni. Bármikor előveltem a naplómat, megfogalmazhatom azt, amit szeretnék, és rátehetem a fókuszomat arra, ami az én igazi vágyam. Szóval megéri tudatosnak lenni. Érteni fogod az embereket, a világokat, egyre kevésbé lesz ítélkezés az életedbe, mert fogod tudni, hogy mindenki és minden mögött van egy történet, és minden választás, cselekvés legtöbbször az embereknél régi programokból jön, nem is tudatosan, csak ismétlődik az életükbe. Én azt is elfogadtam, hogy ezeknek az embereknek akarniuk kell, hogy változtassanak az életükbe. Én csak annyit tehetek, hogy teret adok nekik, és megengedésbe maradok, hogy járják a saját útjukat. Mert hogy a kapcsolataink mindig a legnagyobb tükröt mutatják számunkra. És ami ebben a tükörben benne van, azok, azok a dolgok, amik mi vagyunk, vagy voltunk valójában. Lehet már nem vagy, de voltál valaha. Nem véletlenül van az, hogy valakivel sikerül tisztán szeretetteljesen kapcsolódni, vagy egyáltalán nem egyezünk energiába. És nekem ez szintén egy nagy tanulság volt, hogy csak is olyan emberekkel kapcsolódok, akik velem egy energiaszinten rezegnek, akik hasonló utat járnak, mint én. És ha esetleg olyannal találkozok, akivel ez nem tetszik, levonom a következtetést, megfejlődöm, amit tanítani szerettek volna, és emelem tovább a saját energiámat azzal, hogy arra fókuszálok, amit szeretnék, és igyekszem nap mint nap boldogan érezni magamat, mert most már tudom, hogy ki vagyok, és hogy merre tartok. És ez egy nagyon fontos dolog. Ezért is érdemes a tudatosságot választani. Szóval én kíváncsi vagyok a kérdéseitekre, közben megnézem, hogy miket írtatok itt nekem, mert írtatok több. Jaj, de jó, hogy ilyen interaktívak vagytok. Ezt nagyon-nagyon köszönöm. Imre! Szia, Imre!
érzések és mi értek a tudatosság. Nagyon-nagyon szuper. Egyébként, ha ebbe a két szóba összefoglaljuk, mindent elárul. Ja, igen, miát olvastam, akkor jól láttam. Hát mi a kitartást? Hidd el, hogy nem véletlenül kaptad az életedbe, és megéri felállni, és oda tenni a fókuszodat, energiádat, amit most már szeretnél, és amit te vagy. Oké, hogyan tudom erősíteni a bizalmamat abban, hogy amit szeretnék, az tuti megvalósul, illetve a türelmi időszakot hogyan tudom a legjobban megélni a megvalósításig. Kezet szeretnék veled fogni a türelmetlenek világába. Rengeteget kellett dolgozzak azon, hogy ne legyek türelmetlen, eszméletlen sokat. Csillagjegyemből, régi hiedelmeimből, tök mindegy, hogy miből, de én is régen olyan voltam, hogy amit kigondoltam, hogy szeretnék, én azonnal, rögtön, már azonnal, stb. Ami nekem egyébként nagyon, hát hogy a bizalmadat hogyan tudod erősíteni, azt itt legbelül. Tudjátok, nekem mi segített ebben? Amikor bizalmatlan voltam azzal, hogy meg tudom teremteni az életembe azt, amit szeretnék, hogy abba tök profi voltam, hogy megteremtsem, hogy már mit nem. Ugye az milyen könnyen megy? Abba bízol. Pedig azt is te teremted. És nekem egy nézőpontváltás segített a bizalmamba, hogyha ezt meg tudom teremteni, mi van akkor, ha azt is meg tudom teremteni? Próbáljuk ki kicsibe, kezdjünk el játszani. Próbáld ki úgy, hogy mondjuk nem holnapra egy nagy házat akarsz teremteni, vagy 1 millió forintot, vagy mit tudom én, nyilván ezt te tudod, hogy mi a nagyon-nagyon nagy célod, ami mondjuk így a hiedelmeidben még azt érzed, hogy ez távolálló és lehetetlenség számodra, kezd el picibe. Teremts egy fagyit holnapra. Ugye milyen egyszerű egy fagyit megteremteni? Rágondol az ember, holnap elmegyek fagyizni. És elmegyünk fagyizni. De azt is te teremtetted. És persze könnyednek hangzik, mert hát fagyizó bárhol van, meg hát talán ki is tudjuk fizetni, de te teremtetted. Hányszor van olyan, hogy rágondolsz egy zenére, és lejátszák a rádióba? Hányszor van olyan, hogy gondolsz valakire, és találkozol vele? De ilyen kis apróság, rengeteg mindent tudnék mondani. Minden, ami a körülöttetek van az életetekben, magatoknak teremtettétek meg. És ha erre képes voltál, akkor képes vagy arra is, amit te most nagyon szeretnél. Csak türelmesnek kell lenni. És erre van a türelmi időszak. Én úgy csinálom, akkor kicsit bevezetlek titeket abba, bár erről is sokat meséltem, de tudom, hogy vagytok itt újak. Elmondom, hogy az én napi rutinjaim hogyan segítenek abba, hogy fent tudjam tartani az emelkedett érzéseimet, a képeket és azt a szemét, aki én vagyok az álmomba, itt a jelen pillanatban, a jelen életemben. Jó, nem megy el a hangom, oké? Szóval én minden reggel jó pár éve 4:45-kor kelek. Amikor én 4:45-kor felkelek, akkor elmegyek, fogatmosok, gyógyteát csinálok magamnak, és leülök a napróm elé. Gyújtok gyertyát, illóolajat, nagyon kellemes meditációzenét, és elkezdek naprózni. Például, hogy én a céljaimat is jelen időbe írom le, de nem csak, hogy leírom jelen időbe, hanem teljesen hétköznapi példákkal írom le, mintha egy napomat írnám le abban a célomban, amikor megvalósult. Tehát például mondom most a mostaniakat, szívből köszönöm, hogy egy olyan nő vagyok, aki tiszta nőies könnyedség energiával teremti a sikereket az életében. Mit mondjak nektek? Szívből köszönöm, hogy folyamatosan növekszik a közösségem, olyan emberekkel kapcsolódom, akik képesek a tiszta, szeretetteljes kapcsolódásra, hozzájárulással lehetünk egymás életére, bla bla bla. Nyilván ezt ilyen nagyon-nagyon részletesen. Vagy mondjak nektek egy egyszerűbbet, munkák, beszéljünk ilyen munkáról. Szívből köszönöm, hogy olyan karrierem van, amiben a lelkem folyamatosan fejlődhet, folyamatosan emelkedhet, minden nap boldogan járok be, most is reggel főzöm a kávémat, és csak arra tudok gondolni, hogy végre mindjárt dolgozhatok, mert a munkám már nekem nem is munka, hanem hivatás, és érzem, hogy ebbe én vagyok, önmagam lehetek, olyan emberek vesznek körbe, akikkel folyamatosan tisztán kapcsolódok, támogatjuk egymást, elfogadjuk egymást, segítjük egymás útját. Olyan munkám van, ahol elismerik a munkásságomat, nem csak szavakban, hanem értékben is, pénzügyiben, stb. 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 Szóval
az a baj, nincs itt a naplóm, hát ott olyan fogalmazásokat csinálok reggel, hogy visszaolvasva még én is meglepődök magamon. Annyira átszellemülsz, de olyan szinten, és ha csak egyszer elindulsz ezen az úton, és nem baj, ha még nem tudsz így fogalmazni, de egyszerűen be fog szippantani az egész magába. Tehát ha már így indítod a reggeledet, a napodat, hogy te abba az energiába, érzésbe, képekbe vagy, amit te szeretnél megvalósítani, egyrészt ezt ott a jelen pillanatban tudod, másrészt, hogy fenntartod a napodba azt az energiát, amivel elindítottad. Rengeteget segít. Amikor én lenaplózok reggel, körülbelül ez egy 15-20 perc, fél óra szokott lenni, vannak saját meditációim, én a sajátomat hallgatom, nem azért, mert egoista vagyok, hanem hogy a saját hangommal ez szépen ott bemegy a fejembe, és, és ezért is használom ezt, és rengeteg, például most van egy, ezt nagyon nagy szeretettel ajánlom nektek a YouTube-on, ez a Híd a jövőbe meditációm, ami ténylegesen egy hídon vezet téged át, ahol látod azt az énedet, aki megvalósította az álmait, és te odamész át hozzá, és beszélgettek, és látod azt az életedet, az érzéseidet, ami körbevesz, sorolhatnám. Szóval meditálok, és ott átérzem, vizualizálok, hálát adok, mikor mit a hála az reggelem első pillanatától kezdve ott van. Kinyitom a szememet, és hálát adok a teremtőnek, hogy élek és létezem, és hogy fel tudok ülni az ágyba, ki tudok sétálni. Hálás vagyok mindenért a napjaimban. Rengetegszer mondok hálát, mert a hála bőséget teremt az életünkbe. És azért ez egy kulcsfontosságú dolog. Szóval meditálok, és utána olvasok is. De ha már csak 10 percet foglalkozol magaddal reggelente, és azzal az energiával indítod el a napodat, amit te szeretnél érezni folyamatosan, sokkal könnyebb lesz a türelmi időszakba fenntartani ezeket az emelkedett érzéseket. De, ha nehéz, akkor meditálj, hallgass megerősítéseket, azt is nemrég töltöttem fel nektek, Varga Vivien Theta Healing konzulens néven vagyok a YouTube-on is, és életem új fejezete. Minden olyan megerősítés ott van, a feltétel nélküli szeretet energiájába mondom el nektek, a hála energiájába mondom el nektek, és a teremtőt is belevonva. A legmagasabb energiával vannak maga a mondatok is, de fogjátok hallani egyébként rajta, és ha csak egy picike kis elbizonytalanodás jön, akkor nyomd be és hallgass meg. Nem baj, ha nem figyelsz oda, csak hallgassd. De például nekem ebben nagyon sokat segített, ezt még annó a Dr. Joe Dispenza könyvből olvastam, a virtuális kis, hogy van magyarul lefordítva. Mindegy, összeállítod a kis képecskéket, hogy mit szeretnél elérni az életedbe, különböző képeket összeállítasz rá, raksz alá egy jó kis zenét, hogy a tudatalattit kapcsolódjon ezzel a zenével, írsz oda egy-két mondatot, ilyen letöltést, megerősítést, biztató mondatot, visszarakod a fókuszodat, az energiádat oda, amit te végre már szeretnél elérni az életedbe, és leveszed a fókuszodat onnan, ami már nem te vagy. Tehát ha elbizonytalanodsz valamiért, akkor mit csinálok? Én mindig felteszek magamnak egy olyan kérdést, hogy vajon az az ember, aki én az álmaimba vagyok, aki megteremtett már mindent, amit szeretett volna, akinek bőven van egészsége, szeretet veszi körbe, mindene megvan, bőségben él, sikeres, gazdag, minden megvan, amit szeretett volna, ő most ebben a helyzetben mit választana? Ez az ember. Azonnal fogod tudni a választ. Tudod, mit választanál? Hogy hiszek és bízok, mert tudom, hogy ez az enyém. Ez az ember ezt választaná. Hiszek és bízok, mert ez az enyém, mert ha már éberségem volt rá, ha már tudok rá gondolni, ha már tudok iránta érezni, akkor ez az enyém. Csak türelmesnek kell legyek, még az univerzum rendezi a jeleneteket, a lehetőségeket, a képeket és mindent, ami kell hozzá. Ez egy fontos dolog. Oké, olvasok tovább. Igen, Gabinál is voltak pofonok, és tudatosan kell változtassunk, és ezt senki nem fogja helyettünk megtenni. Ez így van. De egy biztos, akárhányszor változtatunk, mindig erősebben jövünk ki. Ezt szerintem mindannyian elmondhatjátok. Azt nehéz el, igen. Hát tudom, szerintem veled erről beszélgettünk is már amúgy, valami rémlik, ugye? Igen, jól emlékszem. Szóval, tudjátok, talán a podcastba beszélgettünk erről a csajokkal, és talán ott tettem fel ezt a kérdést, hogy ha tudod,
és ez az előző kérdése is egy válasz, hogyha te tisztában lennél azzal, hogy minden egyes energia, amit azzal pazarolsz el, hogy megfigyelsz másokat, belemész helyzetekbe, ami nem terem többet az életedbe, megsajnálsz másokat, keseregsz rajta, idegeskedsz, hogy ő miért ül azon a süllyedő szigeten, és miért nem jön el onnan. Minden olyan energia, amit te így nap mint nap lövöldözöl szét, hogy agyalsz, rágódsz, félsz, idegeskedsz, haragszol, dühös vagy, stb. Ha minden ilyen energia, amit te így pazarolsz magadból, ö, olyan szint, hogy akartam ezt megfogalmazni? Az a lényeg, hogy elpazarolod az álmaid energiájából. Mert hogy ezt a sok-sok energiát, amit te szétlövöldözöl mások irányába, felesleges helyzetekbe, ezt az energiát ráfordíthatnád a saját álmaidra, az önmagadra, a céljaidra és mindenre. És akkor a türelmi idő is sokkal kevesebb lenne. De mi mit csinálunk? Mi a napjaink nagy részében nem azt csináljuk, hogy a céljainkra koncentrálunk, meg a vágyunkra, meg emelkedett érzésekbe maradunk, ami szívből jött reggel, hanem nem, kimegyünk a terepre, és megbukunk a gyakorláson. Mert foglalkozunk az előttünk lévő autóssal, akinek már rég mennie kellene, de nem megy, vagy foglalkozunk a munkatársunkkal, aki hülyeséget mondott, és te nem értettél ezzel egyet, foglalkozunk másokkal, hogy miért nem változtat az életén, pedig kellene neki, mindennel is foglalkozunk, csak azzal nem, amivel nekünk kellene. És ha ezt a sok-sok-sok-sok energiát önmagadra és a céljaidra fordítod a figyelmedet, akkor valóban olyan lehetőségeket teremtesz az életedbe, és isteni sebességgel, amire te vágysz. Csak próbáljátok ki, semmit ne higgyetek el, amit ma mondtam nektek, semmit, hanem csak próbáljátok ki, hogy reggel felkelsz egy hónapon keresztül. Egyébként lesz majd erre kihívás, hamarosan meg fogom hirdetni. Egy hónapon keresztül csak próbáld ki azt, hogy felkelsz reggel. Nem az a lényeg, hogy 4:45-kor, csak kelj fel, hogy a napod első 10 percét, első óráját magaddal kezd. Hogy önmagadra fókuszálj, a jelen pillanatra, az emelkedett érzésekre, az álmaidra és a céljaidra. Ha csak ezt az egy lépést teszed meg magadért, már észre fogod venni a napodnak a minőségén a változást. Csak próbáljátok ki. De ha már reggel ezt megtetted, és tudod, hogy ez milyen volt, akkor minden egyes elakadásodnál, vagy tudatosan, ha ránézel az életed helyzeteire a napodban, csak tedd fel azt az egy kérdést magadnak. Mit választana az az ember, aki én voltam a reggeli meditációmban, aki elérte azt a szándékát, amit kitűzött reggel? Mit csinálna most? Adna ennek energiát, vagy nem? Nem adna neki energiát, mert az már nem ő. Hogy választana? Nyilván úgy választana, ami elindítja abba az irányba, ami segít az álmait könnyedén, gyorsan, örömmel megvalósítani. A számára lehető legjobb úton és módon. Szóval már a reggeleiddel meg tudod fogni ezt az időszakot. Hogy igenis higgy és bízz, és tudd, hogy ez már a tiéd, mert ez már te vagy. Mert érezted, mert láttad, mert benne vagy. És akárhányszor elkezdesz bizonytalankodni, akkor jusson eszedbe, hogy szépen itt tolod még mindig magad előtt, és még nem jön. Még mindig nem jön. Hát persze nem jön. Nem engedem be. Nem bízok. Én abba bízok, amit eddig teremtettem, mert az az ismerős, az a biztonságos. Nem baj, ha szar, megteremtem még. Ugye? Mi van, hogyha egy hónapig kipróbáljuk, hogy másképp csináljuk? És hogyha már azt megcsináltuk, és jobban éreztük magunkat, tovább csináljuk, tovább folytatjuk. Tudod, mi lesz a végeredménye? Hogy 5 év múlva nem fogsz magadra ismerni. Azt se fogod tudni, hogy a jó égbe élhettél abba az életbe, amiben eddig, mikor te ez vagy. És ez megéri magunkért megtenni. Na, van-e esetleg még kérdés? Valamiért a kamerám... Jó, van, mindjárt visszajön. Nincs kérdés? Oké. Hát mondtam, hogy fogunk meditálni, de mindjárt 9 óra van, és nem szeretném, hogy időt vegyek el így a családotoktól, meg bárkitől. Azért nem egyébként, mert ott vannak az új meditációim a YouTube-on. Én
ezt a webinárt úgy zárnám most le, hogy amint lezuhanyoztatok, ágyba kerültetek, gyújtsatok egy gyertyát, ha tudtok, ha nem, azzal sincs semmi baj, de hallgassátok meg YouTube-on a Híd a jövőbe meditációmat, ott lesz a csatornámon, és ezt a felvételt is meg fogom osztani a YouTube csatornámon is, a Tudatosság iránytűje közösségbe, Facebookon, ha nem, nincs valaki benne, akkor várom szeretettel, jelentkezzetek, be foglak titeket engedni, meg a Varga Vivien Theta Healing konzulens Facebook oldalamon is, szóval ezt is el tudjátok érni, ki tudjátok majd jegyzetelni, mert tudom, hogy néha be tudok így pörögni, és akkor csak mondom, de itt lesz, és akkor vissza tudjátok nézni, és jövő hét szombaton várok szeretettel mindenkit a tudatosság megváltoztató kurzusra, és az esemény linkjét is megosztom veletek. Lesznek meditációk, nagyon-nagyon sok eszköz, amit minden nap ha tudtok használni, a türelmi időszakra, a bizalomra, a célok megfogalmazására, hogyan meditál, rengeteg témával fogok érkezni, és minden külön témát fogok érinteni, bőség, pénz, párkapcsolatok, egészség, önfejlesztés, mindenről lesz szó, és fogok nektek adni egy jó kis munkafüzetet, oklevelet, felvételeket is visszanézhetitek bármikor, szóval minden a tiétek lesz, nyereményjáték is lesz, de mindent megtaláltok az eseményen, nem tudom már, hogy mit fogok kihagyni, ezért inkább azt mondom, hogy ott nézzétek meg, és várok mindenkit szeretettel. És hogyha tetszett ez a webinár, és megosztanátok másokkal, akkor én megköszönöm, hogyha YouTube-on, vagy akár az oldalamat is ajánljátok. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, hálás vagyok a kapcsolódásért, és kívánom, hogy legyetek elég tudatosak, és végre vegyétek a kezetekbe az életeteknek az irányítását, mert képesek vagytok rá, bennetek van ez az erő, és bármelyik pillanatban meg tudod hozni ezt a döntést, és én ezzel is zárnám ezt az estét. Legyen szép estétek! Sziasztok!